nagylelkű felajánlásának hála megkaptuk a legújabb iPhone-t, ami a 6S nevet viseli. A készülék 3 fő területen erősített, ez a kijelző, a kamera és a hardware. Külsőre lényegében megkülönböztethetetlen a tavalyi 6 és az idei 6S. Egyedül a hátlapi S betű árulkodik az új kiadásról, de nem szabad elfelejteni a megerősített fémházat és a rózsa-arany színopciót sem. A kijelző méretén és felbontásán nem változtattak, vagyis maradt a 4,7 hüvelykes IPS panel, azonban forradalmi újításként az Apple Watchban már megtalálható nyomásérzékenység debütált, méghozzá 3D Touch néven. A 3D Touch egy extra réteg a kijelző felületén, ami képes felismerni a szimpla érintés, a gyenge és az erős nyomás közötti különbségeket. A kedvenc funkcióm ezzel kapcsolatban az Instagramnál érhető el, ugyanis például a főképernyőről azonnal beugorhatunk az aktivitás menüpontba, ahol egy gyenge nyomással előnézetet kérhetünk a képekből, erősen rányomva pedig meg is nyithatjuk őket. A képernyő alatti Touch ID új lenyomat olvasón is fejlesztettek, iszonyatosan gyors lett, már nem is kell külön hozzáérinteni az ujjunkat, elég lenyomni és már fel is oldja a mobilt. A hátlapon a korábbi 8 megapixeles kamerát egy 12 megapixeles darabra cserélték, vagyis egyrészt az állóképek minősége is növekszik, másrészt végre van elég pixel ahhoz, hogy az iPhone is 4K felbontásban tudjon videót rögzíteni. Képalkotási téren továbbra is remekel a masina, de a 16 GB-os kiadást senkinek sem ajánljuk, ugyanis a nagy felbontású mozgóképekkel néhány nap alatt megtölthetjük a tárhelyet. A burkolat alatt is történtek változások. Az Apple A9 chip mellé végre 2 GB RAM került, ennek köszönhetően az iPhone 6S még gyorsabbá vált, nem mintha erre bármi panasz lett volna. Az akkumulátor kapacitását marginálisan csökkentették, az üzemidő viszont továbbra is eléri az egy teljes munkanapot. Az iPhone 6S kétségkívül az eddig legjobb iPhone, azonban egy átlagfelhasználónak a jóval olcsóbb 6 is tökéletesen kielégítheti az igényeit, amennyiben nem egy rózsa-arany mobillal szeretne 4K felbontásban videózni, miután erősen nyomogatta a kijelzőt. Készítette az Iron Forest Media az Androbit megbízásából.